Kosztolányi Dezső, Zsivajgó természet Első rész Virágok beszéde Rózsa Hódolj, mint királynénak szokás, Aztán majd megengedem, hogy ajkaiddal illes ruhám szegélyét. Szekfű, Nem tudom, ki hozta először vonatkozásba családunkat a politikával. Ha tarka ruhában járunk, töröknek néznek. Ha vörösben szocialistának, a fehérben antiszemitának. Kérlek, tiltakoz ezzel ellen a nevemben. Nekem nincs semmi hitem, semmi meggyőződésem. Megvetem az alacsony rendű szellemekes e Élek, és semmi több. Még gombjukakban, politikai gyűléseken is csak az életet imádom, mely pártatlan, mint a természet. Muskátli Piros bokorugró szoknyámban virítok falusi ablakokban, mint régi, híres népszínművek elfelejtett primadonnái. Tárnics Lila sejem zsebkendőmet lengeti a szél. Milyen bohémes. Itt a virágok gavallérja. Itt a gavallérok virágja. Kamilla Csecsemők első itala, haldoklók ajkán az utolsó íz. Orvosi székfű. Matricaria camomilla. Ne csodálkozz, hogy latinul is tudok. Egyetemet végeztem. Gyógyszerész kisasszony vagyok. Hajnalka Amikor hajnali zenét adtál Vidéken, a kedvesedhez Én mutattam neked az utat. Emlékszel még rám? Fuxia. Veled nem tudok beszélni, Talán hoz kínai tolmácsot. Tubarózsa Lázemészt, Elájulok, Fáj a fejem, megőrülök. A szájad, a szájad, Katáng. Kék hideg lámpám utolsóul dobog a didergő októberi mezőkön. A természet ravatalán én világítok. Ne felejts! Ne felejts! Ne felejts! Egész életemben ezt kiabáltam, úgyhogy már belérekedtem. Azt hiszed ért valamit? Azért mégis elfelejtett. Orgona ha átzug rajtam az áprilisi vihar, és tépázza haragos zöld leveleimet, lila fürtjeimet, orgonálok. Egy tavaszi misét játszom, melynek hangjai haragos zöldek és lilák. Tulipán Előkelő gazdag családom évekig kezeltetett külföldi ideggyógyintézetekben. Nem tudok érezni, makacsul hallgatok, az a rögeszmém, hogy én vagyok a világ közepe. Nincs szívem, nincs szavam, nincs szagom, Estei ruhámban ridegen kevékedem. Szép vagyok, és boldogtalan. Büdöske. Nem én voltam. Liliam. Zsíros, buja illatom senkit se tévesszem meg. Már régen legyőztem önmagam. Millió vágyamból túlvilági lett. Oltárokra vágyakozom, hogy májusi délutánokon ott hervadjak el, mint fiatal apáca. Pipacs. A burzsó a gabonaszára között Moszkvai titkos küldöttként bujkálok, s vörösen, őrülten ordítom a forradalmat. Nadraguja Ifjú, ifjúr, tessék már ide gyönni, lelkem galambom! Nézze, mit nem mondanak rólam a népek, hogy boldogult uramat, Isten nyugosztolja, elemésztettem, meg hogy csak a féle méregkeverő dajna volnék. Ide zargattak a dögös árok mellé, szégyen szemre. Üljön le egy kicsit, nagyon tűz a nap. Hadd borítsam aranyos orcájára virágos kötényemet. Ha szomjas, kóstolja meg ezt a jóféle bogyót. Miért szabódik? Krisztus úgyse, nem mérges. Ibolya Közismert szerénységem tiltja, hogy tiltakozzam. Ki az a pimasz, ki nálam is szerényebb mer lenni? Hóvirág Velem nagyon siettek. Fehér gyorsból férceltek, lazán, vázlatosan csak épp összeaggattak varró tűvel, hogy mi hamarabb kidobjanak a piacra, mint mintát. De első lettem. Ez is valami. Pitypang. Egy régi, tíz koronás arany vagyok, melyet valamilyen kártyás potyantott a mezőzöld asztalára, és ott felejtett. Árvácska. Még mindig abban a poros, sötétkék bársony ruhácskában járok, melyet szegény édesanyám adott rám. Apám azóta megnősült, elvette a pompás nőszírmot, Velemulat az üvegházban, elkényeztetett csemetéi körében. Engem elfelejtettek, kidobtak. De a jégkéreg alól is kiütöm fejemet. Ne féltsetek engem. Megélek én a jég hátán is. Napraforgó forgó. Szó sincs róla, jellemem nem valami erős. Folyton hajladozom, nyújtogatom nyakam, úgyhogy a bőre már egészen megráncosodott. Azzal vádoltok, hogy köpönyek forgató vagyok. Igazatok van. De ti, akik a földre sütitek fejeteket, és a sötétséget imádjátok, tudjátok meg, hogy én a napot bámulom, ezt a mindig mozgó, izzó bálványt, mely úgy változik, mint az élet, és úgy fénylik, mint az igazság. Papsajt Nekem sajnos mindig papsajt. Szeretnék már egy kis változatosságot. Erika Na, azért nem vettek meg egy kis erotikát sem. Judás pénz Kör leveleim olyanok, mintha valami ügyetlen kéz vágta volna ki áttetsző ezüstpapírból, aztán körülszegte volna pesgőszincérnával. Úgy rémlik, hogy nem is élek. Ezzel szemben a többi virág mind elvirít, míg én cserémről levágva hónapokig díszelgek a szobákban öntözetlenül, anélkül, hogy elhervadnék. Az árulásnak hervadhatatlan értemei vannak. Örökkévaló vagyok, mint a gonoszság. Nárcisz Kertem végig végigültetéd. Mindig ezt a verset mondogatom magamban. Mindig Csokonai Vitéz Mihályra gondolok. Orkidea Természetellenesnek látszom, De azért a természet termett. Ajkam olyan színű, mint a nyershús, hús, duzzat, mint a gyulladásos torok, Snyálkás és mézes. Néha azt hiszed, hogy nem is vagyok virág, Hanem egy kis véres sárkány. A gyarmati napfény bujasága árad belőlem, melyet nem tudok soha elfelejteni. Fázékonyan üvegházakba vonulok a plebejus virágok elől. Wild Oscar szeretett engem. Én is őt. Gyöngyvirág Első áldozásom után fehér ruhában ballagok haza májusi délelőttön, kezemben elefántcsöntkötéses imakönyvemmel. Viola Négyen vagyunk nővérek, én, a fehér, aztán a kék, aztán a rózsaszín, aztán a sárga. Ruhánkat egy varrónő varta. Édesanyák gondos neveltetésben részesített bennünket. Háziasak vagyunk, kedvesek, szelidek. Kiveszel bennünket, uraim? Bármely legény rideg otthonát földerítenők. Mosolygunk jobbra-balra, kacérkodunk is az élem keretén belül, ahogy efféle úri lányokhoz illik. Azonnal odaugrunk ahhoz, aki táncakér. Ekkor nevünket egy kis betűugratással franciásan ejtjük ki, ilyen formán. Voilà! Csalán de most már kedves kosztolányi, végezzen a virágokkal és a szóvirágokkal, mert hosszúra nyúlik. Ne vegye rossz néven csípős megjegyzéseimet. Távol a világtól a szatira műfaját művelem. Ezért senki se szeret engem, csak a szamár. Vége az első résznek.